Sziasztok! Itt újra a sorozat. Igen. Itt van velem Ricsi. Mellettem van. Kezdjük el ezt a játékot. Hát nem csináltam semmit. Csak ittam. Jó van, hallgass Ricsi. Irányít ma az munkót. Na hát, én azért mondom, hogy akkor kell nézzük meg, mi vannak fosztogattuk, és akkor fosztogassunk. Ahogy láttatok már, az előző részben megszállt végig is ment el Ricsi. Na hát, szereztem 7 karavánkísérőt, most bemegyünk a Sunó városra. Ezért halljátok egy kicsit a hátzajt. Éppen bolizunk. Remélem hallgattok el ilyen rendesen. Ó, hogy megállt. Ó, alszem. Hát akkor azt fel is vesszük. Hadsz. Hogy erre? Na, hát így meg is vagyunk. Nem van én... Ó, nincs kajám. Valamit enni kell itten. Nézzük mi van. Igen, az előző részben egy kicsikét elbalandoztuk aztat. Ó, most mi történt? Na, akkor már nem pont. Ja, ó, ezt nyomtam meg véletlenül. Ó, Olivia, hát Olivia. Mindig az Oliva. Nem mondtam Oliviának. Szőlő. Hát akkor vegyünk egy szőlőt is. És akkor meg is vagyunk. Kicsit fölhangosítom, hogy halljátok. Az engem is halljátok, mert eléggé halk vagyok. Nem jön a mikrofonom. Szökvények. Számíthatom szökvényeket. Erdei zsivány. Inkább szökvényeket. Előcsatározókat fogunk támadni. Mi vagyunk a szava testvérek, mostantól fogunk itt harcolni, most pedig add át az anyát, hogy megismerd a kardunkat. Nincs nálam annyi pénz. Hát, most akartam fizetni. De miért laggolok ennyire? Ja, mert jöttem fel videót. De ez egy kicsit hangos. Le is szedem. Van valahol még ennek a másik változata, és akkor úgy látszik, hogy a bankba, Warbank, Warbandban nincsen meg. Vagy lehetséges, hogy egy kicsit. Csináltam az egyik gyereke egy ilyen Minecraftos videót. Azon vagy Minecraftos Minecraft szerver első rész. Vagy milyen. Megadom a linket a leírásba. Na végre. Hát mondhatjuk, nem túl jó ez a páncél, de jó, hogy van. De például tényleg van ilyen is. Elnézést, hogy miért laggok, nem tudom. 12. Elesett. Ó.
24, ez jó jön nekünk. Hát ez nem köz. Már régi módi nálunk. Pajzsnékok, azt ide tesszük. Nem kell semmi más. És megcsörrent. Az, hogy átmenjünk egy negyedik levelre. Hát akkor ide legyünk fogolytartás, kis erő, szalfegyverek. Melyik biztos nem fogom átszületvel nyomkodni, nem is bírnám. Nem tudom, hogy megpróbáljam ezeket. Karavan, kísérő, zsoldostan szerez. Zsoldos lovaskot csinálunk itt. Itt már zsoldos lovaskokat így néznek ki. És itt van kardjuk is. Abban a Monty Blade-ben a zsoldosok nem volt kardj, egy helybe álltak. Karavan, kísérő. Ez a karavan kísérő, ezek. Bocsák egy lovasságot. Jó lesz. Na hát akkor támadjuk meg a Warband-os videó miatt. Warband videó menekülés. Kapd el, gyerünk, kapd el! Gyerünk, ez az, szép volt. Ott vagy meghalsz, ott meghalsz. Hát, úgy látszik meghal. Mindjárt megpróbáljuk, hogy ne nyerjük számszeriát. Hagyjuk. Tudjuk. Meggondoljuk. Szerintem így kell a legjobb használni. Elég nem látok semmit, hogyha vasszolom. De mondtam. Nem vagyok ennyire szálfegyveres. Most kivétem meg. Remélem megnézzétek. Hát úgy látszik. Ezek elesnek meg a bot. Elesítem akkor is. De fölőrültem akkor. Azt mondja. Ezt nem értem. Ó, micsoda fegyver. Szóval van ilyenünk. Egy. Hát itt nem kell semmi, csak a víz. Annak még annyi elég. Hát akkor... Majd kicsit vágni fogom, mert meg fogok mutatni majd egy vállal, hogy foglalok el, minden ilyesmi. És ebben a részben be van kapcsolva a cheat, vagyis a csalások, és akkor majd bírok csalni. Az a kár, hogy a katonákat nem lehet csalni. A több legyen, úgy értem. Nem is sok az FPS-em. Ide menjünk. Madden log.
Bocsánat, hogy most nagyon aggódok. És nem tudom mi van.